Ennyi. Jó, hogy majd verződik. Nem lesz jó. Jó lesz. Jobb, mint ahogy én vagyok. Csak ezen tényleg levezetett az energiát. Na, Na de most. mi most? Ott szobabicikliztem vele. És. Most menjünk már előre. De nem tudok. De nem annyira szorul. De nincs kormány. De nem baj. Kormányhoz nem kell erő. Hát. Elsüllyedtetik a mik. Nem megyek vele. Mi? Hát, ezt a gumi. Belép. Csak nem. Ott, ahol ered. Pontosan. Azt Ja, tekeréki. Miért nem tekersz ki? Valami nem izára megyek a hátán. Az miért te úszó beér? Megapaszolom. Rossz sem élet. De miért te izébe vagy mezitláb, te belegyarod. Ez nem volt. De rajtad jobban látom az energiát. Érzem, hogy képes vagy rá. Jó. Ott. Banki csak nem mondod. Szól. Hozzakod. Nem szól, hol? Bele nincs. Tesco-s lenne, olyan rozsdás lenne. Hát ez Tesco is. Hát ez ennek köze sincs Tesco. Jó, hát széttört volna az első hídról való ledobásra. Új, Jó van, Béla. Bévács 8. epizód. Pont. Menjél gyorsan, jó? Hát ez nem megy. Hát ez nem. Második. Csak a tényleg kezdett. Második kísérlet csapó 1. Nem tudok én be, de most egész. Hát ez nem menne sokáig. Hát ez nem. Nagy a lyuk. Hát szóval nem. Mehet. De tényleg! Mondtam, hogy elszól a vízig. Nem kitört el. A fejsződet fiát nem osztod vele. Tényleg, kika voltam én. Mehet. Nem osztod vele. Na. Harcás, küld meg. Jó, jó. Küld már meg. Mehet. Megy meg ki! Most egy kicsit gáz. Azt a kurva. Oda, Harcás!